A műsor egyik legizgalmasabb részéhez érkeztünk, vagy legalábbis hasonló, mint egy végjáték, és hozzá egy kis akció, mert hogy a fül akupunktúra lesz a témánk. Dr. Dókáné Ilona természetgyógyászt köszöntöm. Szervusz, köszönöm, hogy itt vagy velünk, és a Boginak is egy nagy köszönet, aki egyébként ugye itt a televízióban asszisztensként dolgozik, illetve gyakornokként van most körünkben, és megmentett engem, mert hogy úgy volt, hogy az én fülembe kellene szúrni tőket. Én ez a félős típus vagyok. Ilona, mennyire tapasztalod ezt a munkát során, hogy az emberek óckodnak ettől? Én is köszöntöm a nézőket, és én úgy gondolom, hogy egy 50%-a a hölgyeknek, uraknak fél a tűtől. És akkor én megmutatom a tűt, hogy nagyon steril, vékony, korszerű technológiával elkészített, egyszerhasználatos tű, tehát ettől nem kell félni, ez szinte fájdalommentes, légzés technikával tesszük be, és akkor tulajdonképpen nem is érzi. Az, hogy fülakupunktúra, ezt mióta tudjuk, mint a természetgyógyász területen, vagy akár nekünk, kisföldi halandóknak, mióta fontos ez, mióta beszélhetünk erről a tudományról? Igen, hát ennek a története 4000 évvel ezelőtt indult, tehát az emberek már az ókorban használták a fülakupunktúrás eljárásokat. Itt a 20. században, ha visszaugrunk, egy érdekes, számomra érdekes évszám volt, 1956. Forradalom éve, inkább filmekből ismerjük az akkori kórház és egészségügyi viszonyokat, ugyanakkor Franciaországban az orvosi egyetemen már külön fakultás az akupunktúra oktatás. És egy Nogier nevű francia orvos akkor adta ki az első összefoglaló könyvet. Aztán a 60-as években Németországban indult a fülakupunktúra és a biorezonancia, kutatás, fejlesztés. Magyarország a 1990-es évek végén lépett be a NADA nemzetközi szervezetébe, és attól kezdve 2000-es évek elején megindult az oktatás. Egy bábút is hoztál nekünk, ami, ha jól látom, így be van rajzolva térképszerűen. Hát most arra sajnos nincs időnk, hogy tetőtől talpig végigmenjünk, hogy hova kell szúrni és min segít, de úgy nagyjából tudom, hogy ez egy ilyen fura kérés, nagyjából azokat a területeket én arra kérlek sorolt fel, hogy mind tud segíteni ez a fajta. Hát ez a demonstrációs baba, ez a meridiánokat és az akupunktúrás pontokat mutatja. Olyan látványosan lehet rajta látni, hogy milyen sok pont van rajtunk, amely reakcióba lép a szerveinkkel. De hoztam külön egy fül makettot, nem tudom, hogy hova kellene. A szemközti kamerába. Hogyha ezt nézzük, akkor látszik, hogy milyen sok pont van rajta, és ez mint egy reflexzóna, lehet betegségeket gyógyítani ennek a kezelésével. Tehát nagyon gyorsan lehet gyógyítani vele különféle stressz, idegrendszeri problémák, fájdalomcsillapítás. Most a népszerű a fogyás, dohányzás, leszoktatás. Na hát akkor Bogi, itt az idő, eljött a feladat. Ilona ugye először fertőtlenít. Először lefertőtlenítjük. Most a fülbevalóval az a probléma, hogy általában a fülbevalót behelyezik középpontba. Igen. De hogyha az egy olyan ponton van, ami nem megfelelő, akkor okozhat panaszokat. Tehát tulajdonképpen nagyon meg kell fontolni, hogy hova helyezzük be a fülbevalót. Most megkérlek, hogy vedd ki a fülbevalót. Jó, veled vagyunk, Bogi, nem kell izgulni. Nem. Jó, vegyél egy mély levegőt, fújt ki, és benn van az első. Éreztél valamit? Nem éreztél semmit? Egyébként mindig alapos kikérdezés után kerülnek be csak a tűk a fülbe. Ezt adás előtt ugye ti már megtettétek, gondolom. Igen, igen. Hát nagyon bátor vagy. Készen is voltam. Mennyire fájt? Nem, csak egy kicsit éreztem. Csak egy picit érezte. Milyen pontokat szúrtál meg a Boginál? Van egy klasszikus pont, úgy hívják, hogy a lélek kapuja. Az Shenmen. Ez egy olyan pont,
amely egy kiegyensúlyozó, harmonizáló szerepet biztosít, ezt minden esetben kezeljük, és ezáltal, ha valaki fogyókúrára szeretné használni a fülakupunktúra előnyeit, akkor kap egy olyan nyugodt, kiegyensúlyozott érzést, nyugodtan tudja a terápiát vinni. Egy időben hány tűt szabad beszúrni egy embernek? 10 tűt tartalmaz egy ilyen kezelés, és akkor ez 25-30 percig van a beteg vagy az ügyfél fülében, lehet, hogy nem is beteg, hanem csak szeretne egy stresszoldó kezelést, de lehet egy beteg is, hát attól függ, hogy ő mit szeretne. Tehát mindig egy anamnézis előzi meg, és a beteg állapota, a beteg egészségi körülményei és az alapos kikérdezés után lehet megkezdeni a kúrát. Önmagadnak szoktál ilyet csinálni? Hát önmagamnak nagyon nehéz, nem nagyon tudom. Nem tartós tűt, azt igen. Tehát van egy olyan, most akkor még rátérünk a tartós tűre, hogyha ezt kivesszük a füléből, mert letelt a 25 perc, ezzel nem mehet haza, ezt kivesszük, és utána vannak úgynevezett tartós tűk, amelyből egyet-kettőt behelyezek a megfelelő pontra, és akkor egy hétig ezzel tud otthon ebben a terápiában maradni. Ez egy kellemes dolog, mert tulajdonképpen tudja tartani a megfelelő terápiát, és ez a tű nem is látszik, tud vele fürdeni, zuhanyozni. Aludni mondjuk, ami ugye nem egy elhanyagolható szempont. Azt is tud, és ez nagyon szeretik az ügyfeleink, mert kellemes. A természetgyógyászatban ez az akupunktúra milyen helyet foglal el? Mert ugye most csak a fülről beszélünk, de hát ugye a bábú is mutatja, hogy az egész testre vonatkoztatóan is van ilyen. Igen. Hát a természetgyógyászatnak ez egy eszköze, egy része, tehát én azt gondolom, hogy ez olcsó, hatékony része a természetgyógyászatnak, mert tulajdonképpen ma az ügyfelek félnek attól, hogy mindig minden kezelés nagyon sokba kerül, és itt ez egy legegyszerűbb módszer, azért is lehet olyan régóta az emberiség kezében, és szeretik az ügyfelek. Hány éves kortól lehet ezt kipróbálni, vagy egyáltalán alkalmazni? Gondolom, pici babáknál jó veszély. kérdés, mert már jöttek serdülők is, tulajdonképpen amikor tud közreműködni. Tehát most, ha egy 14-16 éves lány szeretne egy akupunktúrás kezelést, és ő szeretne ebben részt venni, akkor lehet. Kisbabáknál nem nagyon szoktuk, ott az akupresszúrát javasoljuk helyette. Ilona, köszönöm szépen, Bogi, neked is, nagyon köszönöm, hogy megmentettél, és remélem, hogy tényleg hasznos ez a dolog. Egészségügyi percek jönnek a folytatásban, aztán pedig a Kőszegi Várszínház Sörgyári Capriccio című darabjáról is esik néhány szó. No, meg kiderül, hogy kik nyerik azokat a sokat emlegetett jegyeket, no, meg minden egyéb ajándékot, úgyhogy számítunk a figyelmükre a folytatásban is. A Vulkán felnőttképző Kft-t 2008-ban hoztuk létre azzal a céllal, hogy a szépségipar részére képezzünk kvalifikált szakembereket. Kínálatunk idén CNC forgácsoló tanfolyammal bővült. Az elején a szépészeti szakmákkal indultunk, mint a kozmetikus, a kézlábápoló műkörömépítő, ami jelen pillanatban lábápoló és kézápoló műkörömépítő, valamint indul a fodrász képzésünk. Jelen pillanatban szervezés alatt van a CNC képzés, a gépi forgácsolás, számítógépes műszaki rajzoló. Folyamatosan figyeljük a munkaerőpiaci igényeket, és ehhez igazítjuk képzési kínálatunkat. Olyan felnőtteket várunk, akik több lábon állva szeretnék bebiztosítani jövőjüket. Amikor elkezdtük a tanulmányainkat,